Quadratus lumborum. Ez a varázsigénynek tűnő kifejezés valójában a derekunkon található egyik izom, amely összeköti mindkét oldalt, a bordakosarunkat a medence csontunkkal. Ez az a terület talán, amelyik a egyik legfájdalmasabb szokott lenni az embereknél, és amivel a legtöbb derékpanasszal rendelkező kliensem is meg szokott keresni. Mivel a fájdalom úgy néz ki, hogy kéz a kézben járnak az izom feszüléssel és az izom gyengüléssel, ezért a megoldás is általában erre irányuló szokott lenni, vagy elkezdenek nyújtógyakorlatokat alkalmazni az emberek, vagy pedig megpróbálják megerősíteni ezt a területet. Nem azt mondom, hogy ezek nem működőképes stratégiák, de én gyógytornászként azt veszem észre, hogy sokszor nem is a deréknál, hanem inkább a csípőnél van a probléma. Az esetek java részében, hogyha elkezdünk foglalkozni a csípő mobilitás fejlesztésével, drámaian tud javulni a fájdalomérzet, amit a derékban éreznek ilyenkor az emberek. Ez egészen egyszerűen azért van, mert az ilyesfajta csípő mobilizációs gyakorlatok alkalmazásával lényegében helyet szabadítunk fel a medence és a csípő környékén. Hogyha helyet tudunk felszabadítani a csípő izületben, azt tapasztaljuk, hogy sokkal kevesebb feladat hárul, sokkal kevesebb terh hárul a derékra, vagyis a fájdalmunk és a feszességünk is enyhülni fog. Ha segítségre lenne szükséged, akkor kommentben írd oda, hogy csípő, és már is elküldöm neked az ingyenes csípő mobilizációs bevezető feladatsoromat. Jó gyakorlást! Na pá!